Köszöntöm a kedves hallgatókat, Csudó Robin vagyok, és ez a reggeli hírek. Bejelentette a kormány a nyugdíjemelést. A nyugdíjasok 2022. júliusától 3,9%-kal magasabb nyugdíjat kapnak, illetve egy összegben fog érkezni a nyugdíjkorrekció az első fél évre visszamenően. Az azonnali nyugdíjemelést a kormány a várható 8,9%-os inflációval indokolta. Lassan nem marad fiatal az országban. Akkor örüljenek a nyuggerek, ha nem lesz, aki kitermelje a nyugdíjukat. Szégyeljék magukat! Ezek a mai fiatalok. A mi időnkben még tiszteltük az időseket. Köszönjük a nyuggereknek, akiknek átmosták az agyukat. Ők többen vannak, mint az aktív fiatalok. Ennyit érünk ennek az országnak. Még az inflációt se fedezi, de ezen is háborognak a lipsik. Most kaptak 2-szeres nyugdíjat. Már is elszórták. Ne legyenek már telhetetlenek. Lassan már nem lesz egy egészséges identitású fiatal. Egy nyugdíjas sokkal kevesebbet kajál. Jobb helyzetben van. Megérkeztünk, angyalom. Igen, ez a helyszín. Ez aztán egy pöpeckéró. Lehet, hogy puccos életük van, de ha a srác fel akar szedni, nem egy ideális randi helyszín. Jézusom, nagyi, gyerek vagyok. Ti gyerekek annyira elővigyázatosak vagytok. Engem annó fölszedtek a diszkóba, aztán ki tudja, hol találtak meg. Nagyi, a kommunizmusban nem volt diszkó. Ezt most csinálod, és nagyon gáz. Ne stresszelj, angyalom, ha nem tetszik, keresünk másikat. Istenem, Nagyi, csak 10 éves vagyok. Neked vigyáznod kéne rám. Csak oldom a feszültséget, angyalom. Akkor ezt a lazaságot tartsd meg, akkor is, ha beértünk.
Mit tudsz a családjukról? Diszkréció apuka élni és élni hagyni. Az, amiből nem sok jutott nekünk mostanság. Akkor most mi mutatunk példát? Mondd csak, fiam. Nem vagy még túl fiatal a randevúkhoz? Nem kéne játszanod, fociznod, autóznod? Ezt mind veled kéne, apa. Istenem. Sziasztok! Jó napot! Jó napot. Teréz. András. Nos, kerüljenek beljebb. Lightning bolts, collecting sticks and secret handshakes. I was invincible then, my heart so pure I had no fear. And those were the years that I hold so dear. And it felt so right having you by my side. I would never waste your time or mine. Do you ever Köszönöm szépen. Ízlik? Stroganov bélszín burgundi mártással és pancsír az ott zöldségekkel. Kellemes. Örülök, hogy médiumra sütötted a húst. Pont így szeretem. Talán kicsit túl savas a mártás. Roppanós elemeket azért tehettél volna még a tányérra, de ez tényleg csak szőrszálhasogatás. Köszönöm ezt a finom ebédet. Gond van? Képtelenek az emberi kommunikációra. Most koncentráljunk egymásra. És mi lesz a szülőkkel? Nagyi! Nagyi! Baj van, aranyom. Nem, Jézus! Kommunikálj! Mit kommunikáljak egy kölyökkel? A Boldinak a bátyja? Parancsol. Te a Boldi bátyja vagy? Az apja vagyok. Ó, hát ez aranyos. Hogyan? Ja, hogy komoly. Hát a legjobb buliba is előfordulnak balesetek. Boldizsár tervezett volt. Vagy úgy? Persze. Édes egy srác. Köszönjük. Büszkék is vagyunk rá. Vagyis vagyok. És ön? Lilinek az édesanyja? A nagymama vagyok.
Na, ez a nem semmi. Mi nem semmi? Bocsánat, faragatlan vagyok. Gyönyörű a családjuk, csak tudja, elég fiatalosnak tetszik kinézni. Hát igen, a lányom nagyjából korodbeli lehet, de kutyából van az is. Se munkája, felelősségvállalás nuku. Tipikus mai fiatal. Arra kérem, ne általánosítson. Na és, te hogy viseled? Nehéz az éjszakai huszárságot összeegyeztetni egy gyerekkel? Ja, én nem... Persze, aztán nehogy kiszúrjalak a moriba. Gondolom csak néz a kis boldi, amikor este illuminált állapotban tér haza apuci. Nem szoktam buliba járni. Ilyenkor az anya vigyáz rá. Kész csoda, hogy mindezt bevállalta. A mai lányok egyáltalán nem értékelik az anyai örömöket. Folyton csak a diszkóban látom őket. És ím ebből születnek az újra csomagolt csoroszják. De én egyedül nevelem Boldizsárt. Már is vége? Manapság a fiúk azt hiszik, hogy roskadozik az almafal sok szép lánytól. Felmegy rájuk néhány kiló a szülés után, és már is a formásabb után néznek. De a pudvás szerencsére örökké lóg. Maga nem tud semmit. Mi a valóság? Mitől válnak fiatal anyák a depresszió martalékává? Néha azért kinézhetne az állami tévé árnyékából a valóságba is. De nagyon is a valóságban élek. De kilépve a sok henye fiatalt látom, akik még csak tudomást se akarnak venni a felmenőikről. Nem a te generációd vívta ki a szabadságot. És nem is az enyém adta el. Eladtam? Hát, az unokát Erzsébet ért. Ha úgy nézzük, elég píszik a nyuggerek is. Mondja, Dili tudja, hogy a nagyanyját húsvéti sonkával veszik meg? Úrinő vagyok. Úrinő? Aperolt iszom. De Lilcsót hagyd ki ebből! Hihetetlen, hogy nem tudnak megférni egymás mellett. Muszáj ez, csak beszélgetnek. Meg kell tanulniuk egymással kommunikálni. Ha ez nem megy, annyi bajuk lesz az életben. Én nem tudok itt ülni és megfulladni az örökségük folytásában. De a hús... Boldi, ez csak gyurma. Kutya legyek, ha hagyom, hogy Boldizsár egy ilyen családdal mélyebb kapcsolatot ápoljon, ahol egy banyatankos nagyi szektás gondolatokkal tömi a fejét. Látszik, hogy a pohár fenekét nézted a könyvek helyett. Skodám van, és nem tankom. A jógakört meg nem nevezném szektának. Nem hiszem, hogy akkora bűn, ha valaki ismeri a hit tanait. Csak be is kéne tartani. Magam is keresztény vagyok, nagyi. Ismerem a 10 parancsolatot. Bár magyarázhatom ezt egy veterán kommunistának. Vicces ez a komcsizás. Nem tudom, ki hozná vissza a szemkilövetőket. Szemkilövetők. Hűha. Remélem megvéd tőle a nyugger kommandó. Hazafiasság? Fogalmatok sincs, mit jelent ez a szó. Bezzeg én ott voltam, amikor felhúztuk a lobogót 56-ban. És most a jövőnket is képes lenne eladni egy zacskós farhátért. Ennyi maradt a nemzeti gondolatokból. Jövőt, ha így folytatod, bizony nem lesz. Rég elfeledtétek a munka és a becsület fogalmát. Tudsz te bármit is a spórolásról, apuci kicsi fia? Egyedül nevelem a fiam. Nézzem már körül, mit építettem fel. Vagy netán otthon hagyta az okulárét? Neked olyan nyilvánvalóan nem lesz.
Nem is álmodhatsz arról, hogy megéled azt a kort, amit te annyira lenézel. Köpködhetsz ránk, de gondolom te ennyi idős korodra rég az árokba kötsz majd ki valami jófajta leguándroggal, igaz? Lehet, hogy te fiatalos öreg, te meg öreges fiatal vagy, de valójában mindketten elbuktatok. Képtelenek vagytok feldolgozni a múlt sérelmeit, és szembenézni a jelen kihívásaival. Mit hagytok ránk? És mikor kapom vissza én a gyerekkorom? Nagyi! Jó, korán felkeltél. Mit csináltál egész reggel? As a kid, I used to live out by a lake, with lightning bugs collecting sticks and secret handshakes. I was invincible then, my heart so pure I had no fear. And those were the years that I hold so dear. And it felt so right having you by my side. I would never waste your time or mine. Do you ever think about the time when we were young? Everything we dreamt of being, we had so much fun. I don't wanna lose your love. I've been wishing on the stars above. If I go back in time far enough, I know that I would find you. Those lazy days where we would sit out